akkor tőled azt kérdezném, hogy mi a 3 legfontosabb ellensége mondjuk egy focistának? Az ellenfél, az időjárás, a kimerítő edzés, vagy... Hát nem igazából a legfontosabb szerintem az, hogy egy játékos fordítsuk meg ezt a dolgot, legyen rendbe fejbe. Tehát legkomolyabb ellensége önmagának lehet az ember, hogyha nem teszi oda a 100%-ig magát. Tehát elvárom én is minden játékosomtól, hogy minden bajnoki meccset komolyan vegyen, de még ezt a felkészülési időszakban és az edzőmérkőzéseknél is tudattam velük. Ezen kívül én azt gondolom, hogy a profi játékos nem foglalkozik azzal, milyen az időjárás, mindig maximumot kell nyújtani, és ebből kell kiindulni. Te magad is fociztál gyerekkorodban? Igen, én is elég fiatalon kezdtem, tehát már 6 éves koromtól futballoztam, de aztán igazából az NB3-as bajnokságig jutottam, ahol Velencébe is fejeztem a pályafutásomat. Mit ad a sport az ember életében? Hát én azt gondolom, hogy ez egy életforma, tehát az embereknek el kell tudni dönteni, hogy a szabadidejüket mire használják. Én azt gondolom, hogy nagyon jó példát mutatunk a gyerekeknek, illetve azoknak a szurkolóknak, akik a szabadidejüket megpróbálják néha arra fordítani, hogy eljönnek, megnéznek bennünket, szurkolnak nekünk, és ez jó példát mutat, még egyszer hangsúlyozom, mert nagyon fontos az, hogy a gyerekek mondjuk az iskola után egy edzésre, mindegy, hogy milyen sportot űznek, de edzésre menjenek el, mert akkor azt gondolom, biztonságban vannak, addig vannak biztonságban, illetve ameddig sportolnak. Ha már az iskola után az utcára mennek, vagy plázákba, vagy elkalódnak, akkor az nagyon nagy bajt jelent. Mit tartasz a leghatékonyabb edzői módszernek, vagy módszert annak, hogyan lehet inkább rávinni a gyerekeket a tartós, kitartó mozgásra? Én azt gondolom, mindenképpen ami a legfontosabb, tehát én igazából fiatal edzőnek számítok, amit mindenképpen meg akarok említeni, hogy a Mezővári Józsi bácsinak vagyok az utódja, ami nem volt könnyű feladat, mert egy olyan embertől kell megpróbálni helyettesíteni, akit szerettek, tehát aki egyszerre foglalkozott a klub mindenféle szegmensével, tehát betöltötte az elnöki pozíciót, az edzői pozíciót, de éjjel-nappal küzdött azért, hogy a klub az elmúlt 15-20 évben működjön, tehát neki óriási munkássága volt. Na most, mivel sajnos elvesztettük, hirtelen kellett beugrani, nem is lehetett rá felkészülni. Azt gondolom, az elején nagyon-nagyon komoly küzdelmet vívtam én is önmagammal is, meg a játékosokkal is. Aztán most már 3. éve eljutottam oda, hogy azt érzem, hogy kezd kialakulni bennem is egy-két olyan dolog, amit fontosnak találok, és akkor most válaszoljak a kérdésre is, ami nagyon fontos, hogy az ember autentikus, illetve hiteles legyen, tehát azt lássák folyamatosan, amit megkövetel, azt ő is ugyanígy betartja. És még fontosabb, hogy az ember ne csak edzősködjön, mert ugye a mai világban már nem csak erről szól ez a szakma, hanem legyen egy olyan filozófia mögötte, amivel kimondottan jó hatása van a játékosokra, és hogyha a játékosok felnéznek valakire, és valamiért megkedvelik, illetve közel érzik magukhoz, akkor azt gondolom, hogy akkor bármit el lehet érni, akkor végre fogják hajtani azt, amit kérünk tőlük. Életre szóló barátságok is szövődnek akkor a fociban? Természetesen, én azt gondolom, hogy a sport az nagyon sokszor összehozza az embereket, de ez nem csak nálunk a futballban van, ez a hétköznapi életben is, tehát még egyszer hangsúlyozom, hogyha az emberek szabadidejükben sportolnak, akkor igazából ott közel kerülhetnek egymáshoz, utána el lehet menni egy jó futballmeccs után is, mert mi is játszunk öregfiú bajnokságba, utána a csapattársainkkal elmegyünk vacsorázni, kiértékeljük a mérkőzéseket, ott már kialakulnak különböző baráti kapcsolatok, és azt gondolom, hogy ez egy követendő példa, hogy az ember tényleg erre fordítson több időt. Miért éppen Dunafén-Marosság? Hát ez nagyon jó kérdés. Én miután elvégeztem az UEFA B-licenszes edzőit, utána itt kaptam lehetőséget, és még egyszer ezt meg szeretném köszönni a mezővári testvéreknek, mert ugye mindenki a futballban nőtt fel, tehát mondhatta volna akár a Balázs is, vagy az András is, hogy nekiállnak holnaptól edzősködni, de mivel az édesapjuk azt szerette volna, hogy én legyek majd a segítője, ugye ezt beszéltük meg, aztán az élet fintora az volt, hogy sajnos helyette kellett beugrani, ezért ők felkértek, és én nem gondolkodtam ezen, hanem azonnal azt gondoltam, hogy élni kell a lehetőséggel, és mondom, 3. évet csinálom, dolgozok, és remélem, hogy érdemes a klubék küzdeni minél tovább, tehát segítenek lesznek a támogatóink. Már itt egyébként kitérnék arra, hogy valószínű, hogy most már úgy néz ki, hogy lesz egy közeljövőben egy műfüves pályánk, aminél nagyon sokat küzdünk, itt támogat bennünket az önkormányzat, a helyi vezetők, és azt gondolom, hogy ez nagyon fontos, hogy a Maroshegyi csapatnak legyen egy olyan pálya, ahol edzeni is tudunk, de ahol a fiatalok is, ahol a helyiek is ki tudnak jönni, és a szabadidejüket el tudják tölteni. Tehát még egyszer visszacsatolva oda, hogy a gyerekek a szülőkkel szabadidejükbe kijönnek, bejönnek, hogy jól érzik magukat, és tényleg akkor azt gondolom, hogy közel kerülhetnek a sporthoz, még közelebb. Mi a véleményed a terület, mint Maroshegy önkormányzati képviselőjének a munkájáról, hozzáállásáról a dolgokhoz? Hát én azt gondolom, hogy
Már nagyon régóta vártuk, hogy a Maroshegynek legyen egy ilyen vezetője, politikai vonalon is, de azt gondolom, hogy az, hogy ő maroshegyi, ez még hitelesebbé teszi őt, tehát én azt gondolom, hogy látszik a munkásságán, meg ahogy küzd ezért a városrészért, ez nagyon jó példát mutat mindenkinek. Én azt gondolom, hogy a többi politikus, illetve vezető is példát vehetne róla, tehát azt látom, hogy együtt lélegzik ezzel a klubbal, tehát folyamatosan segít bennünket, támogat, természetesen mi is néha megkérdezzük tőle, hogy miben segíthetünk, de hát nyilván ő azt mondja, hogy majd szólni fog, de hát általában ő szokott nekünk segítséget nyújtani. Ettől függetlenül azt gondolom, hogy az emberek elfogadták, és ez önmagáért beszél, tehát látják, hogy valaki éjjel-nappal küzd azért a városrészről, és ez egy óriási dolog, hogy bíznak benne az emberek, és tudják, hogy folyamatosan fejlődik a Maroshegy. És azt kívánom én is az egész városrésznek, hogy ez továbbra is így maradjon. Ki fog győzni a mai meccsen? Hát én azt gondolom, hogy két jó csapat találkozik a mai meccsen. Természetesen, mint vezetőedző, csak a győzelmet tartom elfogadható eredménynek, de mivel mind a két csapatnak ez lesz az első éles meccse, ezért bármi történhet, én bízok abban, hogy nyerünk. Mire inspirál a győzelem? Én a csapatomat mindig arra kérem, hogy mindenki maximumot nyújtson, hibázni lehet, mert igazából emberek vagyunk, viszont ha hibázik valaki a pályán is, meg az életben is, akkor mindig van lehetőség javításra, és én ezt kérem tőlük mindig. Tehát próbálunk egy olyan filozófiát követni, amit azt gondolom, hogy utána előre viszi az embereket is, meg a csapatot is. És a veszteség, az miben motivál egy játékos? Minden vereségből lehet tanulni, tehát én azt gondolom, hogy ki lehet úgy is kapni, hogyha a csapat megtesz mindent és küzdenek, ki lehet kapni, tehát ez benne van, ez egy sport. Én azt gondolom, hogy a vereségből is nagyon sokat lehet tanulni, sőt, igazából abból kell igazán elgondolkodni, hogy miért kaptunk ki, és menni kell tovább folyamatosan, tehát nem szabad elcsüggedni, illetve elkettani. Nagyon szépen köszönöm. Én köszönöm.